Sziasztok, biológikások, újmedicinások és biológikusan gondolkozók. Egy új rövid 1 perces vagy 5 perces videóval jelentkezem, nem olyan 5 percesre gondoltam, de mindegy. Ismerősöm kérdezi, hogy hangszálgyulladás hova tartozik? Na, a hangszál az a GG-ben található, a hangszálat GG izmok mozgatják, ezzel tudom szabályozni a hangképzést és a hangmagasságot, azonban a hangszálat kívülről úgynevezett laphám, GG laphám borítja. Tehát a GG laphám gyulladás, a hangszál gyulladás tulajdonképpen, az jobbkezes nőnél egy rémületkonfliktusra utal, hogy ez már megoldódott, hozzáteszem, balkezes férfinél pedig egy birtokféltési konfliktusra, ugye mindkettőjüknél ivarérett korban, nem kibillent hormonális állapotban. A GG és hangszál laphám elváltozásánál azért megjegyezném, hogy a konfliktus aktív szakaszban fekélyesedés van, a laphám elvékonyodik. Ennek nincsen különösebben érezhető tünete, mert a konfliktus aktív szakaszban ennél a laphámszövetnél, ami ugye külső bőr, tehát levegővel érintkezik, mindig érzéketlenséget tapasztalunk, tehát érzékenységcsökkenést. Konfliktus aktív szakaszt nem szoktuk észrevenni, ha laphám elváltozásunk van. A konfliktus aktív szakaszt, hogyha a GG izom elváltozásunk van, akkor észre tudjuk venni, ugye, mert ott jön a rekettes hang, a hangképzési nehézség, vagy éppen nagyobb konfliktusoknál, intenzívebb konfliktusoknál, akár valakinek teljesen el is mehet a hangja. Szóval a hangszálgyulladás az már a konfliktus megoldás utáni szakasz, a konfliktus utószakasz, és ez azt jelenti, hogy az illető már megoldotta azt a konfliktust, azt a témát, megoldódott az a dolog az életében, amitől meg volt illetődve, meg volt rémülve, meg volt rettenve, meg volt döbbenve, hogy jesszus, ilyen van, hogy lehet ez, féltem magamat, a gyermekeimet, az egészségemet, és így tovább. Tehát ami a nőnél a rémületkonfliktus, az a férfinál a hímnemű verziója, az a birtokféltési konfliktus. Szóval a hangszál gyulladás a GG laphámhoz tartozik. A szervatlaszban ezt a két részt, mind a kettőt a piros hátteres résznél találod meg, ugye a kéregállomány vezérelte szövetekről beszélünk, úgyhogy a piros fejezetben keresd.